A tatárjárás és következményei Erdélyben. A tatárbetörés, majd az újjáépítés. A tatárpusztítás Erdélyben. A mongolok vagy tatárok Közép-Ázsiából kiindulva minden útba eső népet és államot leigáztak, s így a Magyar Királyság területét sem kímélték. Erdélybe több tatár horda hatolt be. Az egyik sereg a keleti Kárpátok egyik északi átjáróján a Borgói hágón tört be Erdélybe, s miután Radna és Beszterce megerősített városait feldúlták, Kolozsvárt is elpusztították, majd Nagyvárad érintésével csatlakoztak a Vereckei-szoroson behatolt tatár fősereghez. Egy másik sereg az Ojtozi-szoroson hatolt be a Kárpát-medencébe. Barcaságban az erdélyi vajda, Pósa vezette sereggel megütközött, de a vajda is a csatában elesett. Ezután az Olt és Küküllők völgyét rabolták végig, elpusztítva Küküllővárt, Gyulafehérvárt, majd Aradot, aztán a Maros völgyén keresztül hagyták el Erdélyt, és mentek tovább Pest irányába. Rogerius nagyváradi kanonok tatár fogságba esett, s onnan egy idő után megszökött, és Siralmasének című munkájában leírta a tatárok okozta pusztítást. A néptelen és üres földön kezdtünk bolyongani. Csak az egyházak tornyai voltak vezetőjelek. Az emberek májvával és gyökerekkel éltek. Ha elfáradtunk, pihenésünk nem lehetett, nem lévén hajlék, mely alá fejünket lehajthattuk volna. Ahogy az erdőből kiértünk, Fehérvár, Gyulafehérvár városához jutottunk, ahol semmi egyebet nem találtunk, mint a megöltek csontsait és fejeit, az egyházak és paloták szédult és ledöntött falait, amelyeket a sok kiontott keresztényvérbe mocskolt. A harmadik tatár hadoszlop, miután elpusztította a Kárpátokon kívüli Kunországot, a Vöröstoronyi-szoroson tört Erdély déli részére, elpusztította Nagyszebent, s majd ők is tovább vonultak nyugat felé. Nem elég, hogy a tatárok 1241 tavaszán óriási pusztítást okoztak emberéletekben és anyagiakban, számos település néptelenedett el, hanem a következő évben a már visszavonulásban levő mongol horda újabb további pusztításokat végzett. S mivel Erdélyben kevés kővár volt, ezért csak kevés megerősített település tudott nekik ellenállni, mint a Szászföldi Kőhalomvára. A Muhi pusztai csatában is részt vettek erdélyiek. Ott esett el az erdélyi püspök és még jó néhány erdélyi nemes. A tatárjárás az okozott emberveszteség mellett további gondokat okozott azzal is, hogy a tatárok egy jelentős része megtelepedett a Fekete-tengertől északra, s létrehozták az aranyhordakánságot, amely még sokáig ellenőrzése alatt tartotta a Kárpátokon kívüli területeket. A tatár veszély nem múlt el ezzel. Az elkövetkező évtizedekben és évszázadokban a tatárok még sokszor betörtek Erdélybe, további pusztításokat okozva. Még ha ezek az ismétlődő betörések nem is voltak olyan hevesek, mint az első, a nagy tatárjárás. A pusztítások nyomainak felszámolása, a helyreállítás. Az újjáépítés Erdélyben is királyi bátorításra ment végbe, s egyre több város kerítettek be erős falakkal. A falvak megmaradt lakói is újjáépítették elpusztult lakóházaikat, templomaikat, de még évtizedekbe telt, amíg a pusztítás nyomai láthatóak voltak, s volt település, amelynek helyén azóta is pusztaság van. Számos kővár is épült, olyan helyen, ahol addig csak fa meg földvár állott, vagy ahol addig nem volt semmiféle erősség. A kővárak bebizonyították, hogy alkalmasak arra, hogy ostrom idején több lakos védelmét biztosítsák, azokat nem lehetett sem felgyújtani, sem könnyen lerombolni. A kővárakat mostantól magaslatokra, hegycsúcsokra építik, kihasználva a terep természetes adottságait, mert ez is fokozza az erődítmények biztonságát. A király egyre több várépítésre alkalmas birtokot, helyet adományoz az egyháznak vagy magánembereknek, ha azok biztosítják a környék védelmét szolgáló erősség felállítását. Ezzel csökken a királyi befolyás és a királyi jövedelmek nagysága is. Etnikailag az elpusztult szász, magyar és székely lakosok helyére a földbirtokosok további román telepeseket hoztak, hívtak a Kárpátokon kívüli területekről. A tatárjárás további következményei a vajdai hatalom megerősödése. A vajdaság újraszervezését a király nagy tekintélyű és befolyásos embereire bízta. Kik közül kiemelkedett? Lőrinc 1242, 1252, Ernye 1252, 1260, vagy a Kán nemzetségéből való László 1260, 1267 és Csák Máté 1267, 1270 vajdák neve. Az említett vajdák, kihasználva azt, hogy a király az ország központi részének újjáépítésével volt elfoglalva, Erdélyben, saját tartományukban igyekeztek megnövelni saját birtokukat és befolyásukat. Az addigi vajdáktól eltérően, bár magyarországiak voltak, Erdélyben is igyekeztek családi birtokot szerezni.
Az Árpád-házi királyok uralkodásának utolsó éveiben az erdélyi vajdák szerepe és hatalma tovább nőtt. Így a Borsa nemzetségből való Lóránd 1282-1297 között kisebb megszakításokkal végigviselte a vajdai tisztséget, és közben még szolnoki ispán is volt. Az 1290-es években egyike volt az ország kiskirályainak, aki Erdély mellett a Tiszántúlt is ellenőrizte. Utóda a vajdai tisztségben Kán László volt 1297-1315, aki hűségesen szolgálta az utolsó Árpád-házi királyt, Harmadik Andrást, aki 1301-ben halt meg. Utána viszont Erdélyt saját birtokának tekintette és hatalma felért bármelyik magyarországi korabeli kiskirályéval, több mint 15 várat és 100-nál is több birtokot szerzett erőszakkal, sőt még a magyar trónra áhítozó trónkövetelőkkel szemben is fellépett. Mondhatni, neki is voltak királyi ambíciói. Kunország. A 13. században a Kárpátokon kívüli térséget nevezték így. A Magyar Királyság megpróbálta a török eredetű kunokat pápai támogatással megkeresztelni, ezért a későbbi Modva déli részén létrehozták a Milkói püspökséget. A tatárjárás ezt a püspökséget és a kunok többségét elsodorta a térségből. A kunok egy részét Magyarország alföldi területein telepítette meg 4. Béla. A Kárpátokon kívüli kunok meg beolvadtak az ottani románságba. Radna német bányászvárost elpusztítják a tatárok. 1241. márciusában a borgói hágón átkelő tatárok elé vonultak Radna városának védői. A tatárok előőrse megütközött a radnaiakkal, de egy idő után a tatárok visszavonulást színleltek. A radnaiak hazatértek és megünnepelték a győzelmüket. A visszatérő tatárok immár a fősereg megtámadta és elpusztította Radna városát. A tatárok gyakran alkalmaztak a keleti népekre jellemző számos cselt az ellenség megtévesztésére. 1301-től az Árpád-ház férfiágának kihalásával a bekövetkező hatalmi űrt. Uralkodóhiányt majd a trónkövetelő közötti harcot kihasználva a Magyar Királyság különböző részein kiskirályok léptek fel, akik több vármegyényi területen megteremtették saját tartományuraságukat. Így tett Csák Máté és az Amadé család Felső Magyarországon, nyugaton a kőszegiek, s Erdélyben Kán László.